Sok szeretettel köszöntöm a Bessenyszöng hangja nézőit. Ez egy vadonatúj YouTube csatorna, amelyet a fiam Nagy Dusán Szilárd indított útnak, és bízunk benne, hogy az egész világot bejárja. Ma szeretnék nektek beszámolni arról, hogy Gyáfrás Dávidnak, egy kiváló bessenyszögi származású kézilabdázónak szerveztünk gyűjtést. Egészen pontosan a Donkers Bau csapata, amelyhez csatlakozott a házigazda XTS klub is. Várunk tehát sok szeretettel mindenkit, itt van az urna, ha szeretnétek hozzájárulni Dávid gyógyulásához, akkor ezt megtehetitek. Majd rögtön utána, a vacsora után egészen pontosan kezdődik a parti, a hajnalig tartó évzáró megaparti, a Donkers Bau vár minden kedves érdeklődőt, a buli ingyenes, és ha lehet, akkor ne hozzatok italt magatokkal, mert az van itt bőven. Várunk tehát mindenkit sok szeretettel az év utolsó, talán legnagyobb bulijára ide Bessenyszögre, és ne feledkezzetek el feliratkozni a Bessenyszög hangjára, mert ez egy vadi új csatorna, és mindent elmondunk Bessenyszögről. Köszönöm szépen, hamarosan találkozunk, sziasztok!